Sziasztok! Bemutatom, hogy kell feltelepíteni a Counter-Strike nevű játékot. Én már letöltöttem a játékot. A videó leírásában megtaláljátok a letöltő linket, ahonnan ti is le tudjátok tölteni. Rákattintok a telepítő ikonra. Nagyon egyszerű a telepítés. Next, tehát tovább lehet menni. Kiválasztjuk, hogy hova telepítse fel a játékot. Alapból ide fogja feltelepíteni. Tovább megyünk, és akkor lehet kezdeni a telepítést. Körülbelül 1-2 perc és feltelepíti a játékot. Sikerült a telepítés, ki lehet lépni a telepítő programból. Megjelent nekünk egy Counter-Strike 1.6 nevű ikon, így most már indíthatjuk a játékot. Itt az Options-be be tudjátok állítani a játékos neveteket, illetve az egérérzékenységet. Find Servers-szel tudtok szerverekhez csatlakozni. Itt már van is egy magyar szerver a kedvencekben, amihez könnyedén tudtok csatlakozni. Jó játékot! Sziasztok!